Mit hívunk ipari forradalomnak? Emlékszem, ugyanolyan esős nyári napként kezdődött, mint az összes többi. Most. Ring, ring! Igen? Nem. Igen? Nekem van. Dolgom van. Szóval, ugyanolyan esős nyári napként kezdődött, mint az összes többi, és egy kicsi elhúzódott. Te vágod, mi a különbség a baleset és a katasztrófa között? Nem, mi a különbség? A baleset az, ha elsüllyed egy franciákkal teli hajó, a katasztrófa pedig, ha vannak túlélők. Srácok, nincs elegetek túl sok friss levegőből? De igen! Hát akkor építsünk gyárakat és füstöljük tele Londont. Igen, ez az! Na húzzatok vissza dolgozni. Emlékszem, először jó ötletnek tűnt telefüstölni London utcáit, olcsó gyerekmunkát alkalmazni. De tele volt hátrányokkal, bár most egy se jut eszembe, de voltak hátrányai. Pillancsunk bele egy ilyen gyárba. Hello kislány, hány éves vagy? 8. 18 aszta! És te hány éves vagy? 10. 10. 10 évesen itt rohadsz egy gyárba. Nekem 10 évesen 2 házam volt, feleségem és állásom Londonban. Végül is jó az a munka. Süt, csomagol, dobál, süt, csomagol, dobál, süt, csomagol, dobál. Annyira nem nehéz. Még egy 5 éves is meg tudnád csinálni. Egy 5 éves, nem is rossz ötlet. Te mit nézel, dobáljál? Gyorsabban. Hey, most pedig következzen egy aprócska reklámszünet, de ne menjenek sehova, hamarosan ismét találkozunk. Üdvözöljük kedves nézőinket! Ma meg fogjuk főzni a köztársaságot. Igaz, Jim? Igaz, Nigella? Először is készítsünk elő egy tálat, amiben majd később a hozzávalók kerülnek. Az első és legfontosabb hozzávaló az elégedetlenség. Igaz, Jamie? Igaz, Nigella? Ezek után kerülnek a tálba a néplázítás és egy néplázító. Igaz, Jamie? Igaz, Nigella? Most következik a felkelés, ami persze minden angol hűtőben megtalálható. Jól mondom, Jamie? Igen, Nigella? Jamie, kérlek, készítsd elő az alkotmányt és darabold fel. Az alkotmány után kerülnek a tálba a nép által választott vezetők. Igaz, Jamie? Igaz, Nigella? Az így keletkezett masztát összekeverjük. Majd 20 percre berakjuk sülni. Jamie, rak be. Ó, nézzenek oda, már kész is van! Az így keletkezett köztársaság tökéletes a mindennapi élethez. Köszönjük, hogy velünk tartottak. Igaz, Jamie? Igaz, Nigella? És már itt is vagyunk, folytatódott a show. A 7. kérdést teszem fel. Mi történt 1666-ban? Emlékszem, megmentettem a világot. De nekem a világ nem elég.
Sajnálattal kell közölnöm, hogy a mai adás végéhez érkeztünk. De mint tudjuk, nincsen játék győztes nélkül, így hát a győztes nevét tartalmazó borítékot átadja Bridget Jones! Nagy tapsot neki! Szia, Bridget! És a győztes pedig nem más, mint... Nagy tapsot neki! Köszönjük szépen, hogy ezen a héten is velünk tartottak. 2 hét múlva újra találkozunk itt, a Nagy-Britannia Showba. Jól van, ennyi, leállunk. Ezek mik? Ezek nem játékosok, egy normális választ nem tudtak adni a kérdéseinkre. Hát... Rudi, hallod, figyelj, még 1 adásban vagy, 2, mi van a skótokkal? Ja, persze, a skótok! Következzenek a skótok! Azt hiszem, csak te értesz meg engem. Szeretlek.